Az igazi Balatoni, nézd meg! Azt. Ezt a száját. Nem is lett volna megfogva. Nagyon szép. Tell me what you want, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me what you want, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, tell me what you want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, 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 yeah. I've been waiting all night for you to tell me that you need me. Tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Egy kis sonkás van. Sonkás, nem tudták, hogy más olyat, ugyebár. Egyszerűen süllyedő félénatúr, úgy van. 24 milli. Tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Sziasztok srácok! Trio Fishingnek a balatoni Fonyódligeti besétáló speciálról jelentkezünk. Ez a harmadik napunk, 2 éjszakát töltöttünk el, kisebb-nagyobb eredményekkel. A pályát már én személy szerint ismerem, a fiúk, a csapattársaim Csokon, Zoli és Old Benjamin első speciál volt itt, de viszonylag jól szerepeltünk, 5 és 9 kg között fogtunk 12 halat, valamint nekem sikerült átlépni a 10 kg-s határt, a 12,2 kg-s pontján. Nagyobb halakat vártunk,
10 fölé szerettünk volna menni, viszont a szelektálás borzalmasan nehéz volt. Alig is sikerült. Az időjárási körülmények jók voltak. A felkészültségünk szerintem jó volt. Igazából 6-tal horgáztunk, megpróbáltunk mindent, de 10 felé nem tudtunk sajnos menni. Még van hátra nagyjából fél napunk, ha még visszahúzunk, megpróbálunk kihozni mindent belőle, ami csak lehetséges. Csalizni 24-es PD Naturral, csaliztunk legfőképp, az ment a legjobban, de voltak könnyített változatok, mint a 30-as golyók is adták a halakat. Felesleg nehezítő körülmény volt nyilván, hogy sok volt itt az ember, de hát ez várható volt. Horgászok is voltak, mások nem nagyon fogtak, ahogy láttuk, viszont mi nekünk azért sikerült. 400 méterre húztunk be nagyjából, elég sok séta volt, de ott tudtunk elérni rendes vízállást, úgyhogy reménykedünk még a mai napban, hát hogyha sikerül még 10 pluszost fogni, aztán visszahúzunk és meglátjuk, hogy mi lesz. Megyek be. Besétálok ilyen 350-400 között. Még dobok egy 50-est. Aztán egy nappal talán bentebbről meg tudjuk fogni a darabosabb megszállító 10 fölötti alakat.